Tom Wolfe 1976-ban azt írta nyilván az amerikai baby boomerekről, hogy ez az első generáció, aki rettenetesen önző és csak magát szem előtt tartó nemzedék. Figyelem, nem az Z-generációról, nem az alfa generációról beszélek, hanem a baby boomereket tartották önzőnek és csak magát szem előtt tartó nemzedéknek. Miért? Azért, mert elkezdtek kicsit másképp hozzáállni a világhoz. Azt mondták ők először, hogy az életet nem csak leélni, hanem megélni is kellene. Nyilván Magyarországon egy nagyon erősen szocialista, sőt akkor még nagyon erősen kommunista, bezárt világrendszerben tudták ezt megoldani, de ez azt jelentette, hogy nem csak a politikáról szólt az élet, nem csak a háborúról szólt az élet, hanem bejöttek olyan lazaságok, olyan szabad dolgok, mint például a zene. A teljes műsort a Friderikusz Podcast YouTube csatornáján láthatják.